kicsi nekem. Jaj. Nehogy oda mász, Icus. Azért. Figyelj, vegyél le! Jó. Ki? Királycsalak! Fölültesselek? Hát föl tudod én? Tessék, fog. Már megint fölültettem. Kékít. Na úgy, csak egy kicsit lőg meg, ne erőteljesen. Hopp, hopp, hopp. Nagyon fogjad. Na. Na akkor kell menjünk a kocsihoz. Kész, jó van, Ica. Jó van! Kell a csics. Adi a csicsomot. Ne kiabáljatok, kell menjünk. Nagyon ide a csicsomot. Kell menjünk. Nagyon ide a csicsomot. Hát aztán te most a hintán vagy. Ne kiabálj, ma bácsi hazarak. Na, leveszlek. Szálljak, szállsz le. Gyere, akkor te hagyjál engem. Na, hamar, aztán most már menjünk haza. Zolti, gyere, nénye. Kecske. Tedd össze a lábad, mi van úgy? Te ide, jobban. Ica, nehogy még egyszer átüsd a kertünk. Hát azt fölfelé ütni, vagy mit tudom én, de nem magasra. Na, ha sírtok, menjünk. Menj még be egy kicsit. Zolti, vedd el a mást. Menj be, Ica, véll le még egy kicsit a fa alá. Vedd el azt a kéköt, ugrálj rajta. Zoli. Ica, oda menj a fa alá egy kicsit, jó? Jaj, de jó volt. Na, még egyszer, hogy vegyelek fő. Még egyszer csináljuk. Na, hasonlj Réa még egyszer. De kicsit távolabb. Hát távolabb, mert nem vagy benne. Ott. Buk. Úgy. Ica. Kezdj venni. Nem. Na, menjünk. Ne rázd te, ne rángos te. Zoli. Na gyertök, menjünk, mert már nem tudtok játszani. Kész, gyertök hamar. Még elhozlak, ha jók vagytok ide, na. Gyertek. Még nem egyet hintázok. Jó? Na hamar még egyet hintás menjünk. Csak hagyja ki. Egyet dobdálok. Legszebb egyet ugrozok. Egyet ezzel, és egyet hozzá, jó?
Ne tépd le, mászd oda be a lukba közé, menj hamar. Na. Na itt a csömbben. Mit? Egyet. Gyertek, menjünk Ica tovább. Mit? Már levettem. Na jó volt így. Gyere itt. Menjünk vissza, mindjárt. Állj be egy kicsit oda abba a dohánylapi, vagy mi az? Csak oda, na. Ó, milyen csaj vagy. Állj meg, na ezt is vegyem le. Egy pillanatot várj meg, légy szíves! Miért? Ezzel vagyok ízadva. Na gyere! Most már megyünk! Itt hagytok? Na gyere! Most oda megyünk, jó? Most vagyunk ide. Menjünk el. Nem nézel ide? Icos. Hát hallá, keresd meg, hol a lika házukba be. Valahol kell legyen. Ha kell legyen. Na látod, én megtaláltam. Na menjünk ki. Gyertek, Zoli, ülj fel a biciklire. Most akarok menni a fúben. Nehogy menjek a fúben. Akarok menni a fúben. Menni, de befordulok a fúben.
Hova? Ne rikótolsz. Mint hova hagyok? Mi hova megyünk? De hova? Menjünk. Zoli. Vigyázz, kocsi! Vigyázzatok a kocsira! Nem mehetsz. Most menjünk. Szedjél valamit. Na nézd ide! Kész. Zoli, gyertek, menjünk. Igen. Na menjünk, toljad. Mászod oda, gyere hamu. Csak nézzem meg. Ide nézzél. Zoli, miért? Na, menjünk inni. Kell víz? Akkor nézz ide. Úgy. Na jó. Gyere, Ica!
Te. Hogy megszomjaztok? Cseréltük? Cseréltük? Játszottok. Hagyjad, hogy egyék, na. Ülj a teszék, itt a húsz, de ezt tudas, ülj a teszékökre. Hagyom úgy magad. Hagyd el azt a fiúcskát. Szervusz! Ica, ne játszodj a háta mögött. Álljuk meg csöndbe, és hagyd békét, hogy egye meg. Vedd ki a szádból azt a csúnyoságot. Nem hallgattam már. Kicsi kenyeret is. Máké? Majd, hogy csörög a szalt, te. Tudod így. Esik. Vonat te. Igen. Vonat. Megyen a hátad mögött a sisok. Jaj! Megyen a hátad mögött a sisok. Ne csinálj a kenyér. Neked a csiga. Megyen a füledbe a hongyó. Ica, fejezd be. Na, ülj ki a balkonra, hogy teszi. Csúnya vagy. Zavarod te. Ica, hogy csináld a farkas? Azt járt el ott az ajtónál, hogy a farkas hogy csinál. De azt mutasd meg, hallál, meg tudod-e milyen csaj vagy? Na tedd le a számos, járd el, ahogy a farkas járta. Csá-csá. De járjad, olyan szép. Hogy csinál? Szóval te tudod, én nem tudom. De hogy csinál? Csík a lábát is csinálja, és akkor valahogy így közben lépi. Hogy csinál? És akkor valamiket így is csinál, hogy... Nem Hogy csinál? tudok, úgy csinál. Hogy így is csinál? Hogy? Na járjon, de valahogy így is csinál a végén, hogy ő Gyere, akkor vitassuk pattogta. oda. Kék pattogtat. Na hallá, járjon, te tudod. Ha Hogy jár? felrakod piros. Ezt így valahogy tudod, így teszi a lábát. Hogy teszi? Hogy teszi? Na, hitván vagy. Bent, ha berakod azt a ott. mocskot. De elvágja a nyelvedét. Ica! Na, azt kell a kenyérre visszarakni. Nem. Na, egyed meg kama. Hát csak akkor bemegyünk Jánoshoz, ha bejön. Bejössz a János velünk. De én megadtam a lassannak. János, jöjjön be velem egy kicsit, hogy Ne üsd a kezemet, ne üsd a kezemet. Menj el, most mondjad, Menj amit a be, mesében azonnal, menj be. mondok. Mondjad, mit mondnak a mesében. Mit mondott a... Buta viking az angol csirkének. Na, mit mondott? Mit mondott a buta viking az angol csirkének? Mit mondott a buta viking az angol csirkének? Mit mondott a buta viking az angol csirkének? Na, mit mondott, tudtai vagy nem? Nem. De ki tudja? Nem értette meg. Igen. Mit mondott a buta viking az angol fejnek? Mit mondott a buta viking az angol csirkének? Tényleg! Mit mondott? Hello, Findikaló! Csak Lassan, lassan. Vedd fel, ami az asztalra esett, azt is. Ica, még valami van. Hamike, Hogy csinál a Hamike. izét? Já, miket is beszélek? Já, hogy csinál, miket is beszélek? Kozmó, hogy mondja? Miket is beszélek? Hogy Féria? Az hogy van? Pincér közönség. Még? És pincér hozom még. Sajtot még? És akkor ott, amíg elárnélkedett, egyszer csak jött a macska, és akkor fölügrott, hogy valami, miket is beszélek? Baj!
Egy szeret pizzát, egy szeret sajtot töltözte. Rájön itt mindegy macska. Macska, miket beszélek? Felugrott, mert jött a macska. Beesett a kéménybe. Igen, mondta, segítség! Mondta. Támadta, hogy hozzá még sajtot, pintot, még sajtot. Belépett a pityába. Jaj! Ám futott a macska, jaj! Miket is beszélek én? Miket beszélek? Itt a szájra onnan, hogy egyél. Hello! Tingikaló! Szerintem csodrik gazsága! Ica! Félre onnan, hamar. Na, játékból is elég. Egyél, nem mezitláb, nem. Köhögtél az éjjel, hamar gyere be. De gyorsan. Csa-csa! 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 Csa-csa-csa. Csi-csi! János, ha levideóz, ide kijön. Nem tudom, mert nem lát. A csíkos pedig mit énekel? Mi? Amikor a ház tetején jár a bohóc sapkába. Hm? A sárkány és Itt én vagyok, papicsba. apa. Itt én vagyok a bolond. A bolond itt én vagyok. De mindjárt mondom. Helyenkó. Helyenkó. Kicsi kenyeret is. Mit mondott a buta viking az angol csirkének? Mit mondott a buta Zoltán az angol csirkének? Na, fejükbe! Mit mondott a buta viking a néninek a fülkének? Kiesik a fogad te. Kenyeret is. Zoli, szépen kenyeret. Bacsi. Bacsacsá. Hogy Ha. Bacsi, barátja. Ha. Mi az a ha? Te hizadozó, bozozó.